Aztán Török Róbertnek magyaráznak ott a Falkó játékosai. Falkónak megvan az 5. hibája egyébként. Charles Gósz dobhat büntetőket. Még tárgyalott valamit Török Róbert és Kis László. Tehát amikor 2 pontra jön fel a Falkó, megint csak nem bírunk az idegekkel. Ez most már 3 pont a különbség. Maradt 3. Aztán most jön a technikai ér. Nem tudom, miért kell ezt csinálni. Hát a játékvezetők nem fogják visszavonni az ítéleteiket. Négy pont a különbség. Úgy gondolom, megint saját magát veri meg a Falkó. 5 pont a különbség, és jöhetnek a félpályáról. Williams. Kálmán próbál labdát szerezni. Williams. Johnson. Dob egy triplát. Ez a kegyelemdöfés, úgy hívják. 79-87. Aztán elszabadul a pokol. Michael English elkezd ütni a nézőket, lakatost. Lassan talán csillapodnak a kedélyek. Én úgy gondolom, egy kicsit köszönhető a játékvezetőknek is, hogy elszabadultak a végén az indulatok. Vajon mi lesz most a játékvezető ítélet? Lassan csillapodnak a kedélyek. Én úgy gondolom, nem méltó a játékvezetés ehhez a bajnok elődöntő színvonalához. Még akkor is mondom ezt, hogyha ma jobbára nem rajtuk múlik, hogyha a Falkó kikap, de vajon kiállítják-e Michael English-t, erre kíváncsi vagyok. Egyelőre tanácskozik a 3 játékvezető, aztán lassan a reklámtáblák is a helyükre kerülnek. Aztán Branislav Zunic beszél meg valamit. Csiricsel és Perincsicsel nyelvi nehézségek nincsenek. Kíváncsiak, mi a játékvezető ítélet. 79-87, 31,9 másodperc a hátralévő idő. 8 pontos. Egyelőre nem nagyon tudják eldönteni a játékvezetők, hogy mit csináljanak. Ez egy érdekes szituáció, pedig hát elég közel voltak, úgy gondolom, a pályán az eseményekhez. Talán Branislav Zunic mondja meg nekik, hogy mit kell csinálni. És Branislav Zunic magyarázza meg, hogy mit kell csinálni. Aztán Grácer György is oda megy, hogy vajon a játékvezetők vehetik el a meccset, vagy a paksi edző. Egyelőre nem tudom, hogy mi a problémájuk, hiszen Michael English szabálytalansága nyilvánvaló volt. Nem volt ez egy olyan bonyolult dolog. Ütött is. A komisszár is csak ül és néz, mint Jenő a moziban. Ennél kicsit gyorsabban kéne eldönteni, hogy mit következzen. Aztán Kis László oda hívja a főrendezőt is, a